Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Gondol-e még rátok, akar-e még bármit tőletek? Szóval itt ma ez lesz megint a kérdés. Ahogy szoktam, megnézzük, hogy mi van az Excel. Bele is vágunk. Megnézzük, hogy mi újság ezzel az Excel. Mi újság az Excel? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? Lássuk. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? Valamiféle találkozással összefüggésben vannak neki nehézségei, méghozzá ez a találkozás lehet, hogy a múltban történt, de vannak akiknél ez azt jelenti, hogy szeretne veled újra találkozni. Ugyanakkor pedig ez a találkozásnak a körülményeitől fél, attól, hogy hogyan kérjen meg rá téged, főleg, hogyha volt közöttetek nézeteltérés, vagy esetleg ígért előtte valamit, amit nem tartott be, szóval hogy annak az hogyan oldja meg, hogy szóba álljál vele ismét. Szóval itt ilyen mi körül jár az agya, és bizony már ennek jó ideje, hogy ez így jár körbe-körbe a fejében ez a gondolat, de egyelőre nem látja rá a megoldást. Na nézzük, mi ez a látogatás, hát ha megtudjuk, hogy ez inkább kinek szól. Igen, ezt tudjuk, hogy gondolkodik rajta. Hát, szeretné újra felvenni veled a kapcsolatot. Igen, ezt is eddig is így érzékeltem. Na megnézzük még itt ezt a féltékenységet, hogy mi ez a féltékenység vagy félelem. Elképzelhető, hogy azon volt a vita közöttetek, vagy ő legalábbis úgy értékelhette, vagy úgy értelmezte, hogy te valamiféle nagy elvárást támasztasz vele szemben, egy olyan elvárást, amiben ő neki nagyon kellene változni, amihez ő neki nagy átalakulásra lenne szüksége, és lehet, hogy ezt te éppen meg is fogalmaztad, hogy te azt szeretnéd, és azért van benne itt ez a félelem, hogy talán nem is tudta megcsinálni, és hogy így is szóba állsz vele, vagy sem. Hogy ennek ellenére, hogy ő nem változott semmit, vajon mégis szóba állsz vele. Na nézzük még itt a levelet, mert ez is erre utalt az előbb, hogy itt lehetett közöttetek vita, vagy egyes esetekben azért is lehet közöttetek, vagy jött létre a szakítás, mert pontosan ennek az elvárásaidnak adtál hangot, és úgy döntött, így első felindulásból, hogy ő ennek nem tud és nem is akar megfelelni, és olyan, mintha most ezen ő gondolkodna, nem azt mondom, hogy meg is csinálta, nagyon-nagyon kevés esetben lehet erről szó, hogy ő valóban változott volna valamit, vagy abba az irányba, főleg amit ti megfogalmaztatok számára, hogy mit szeretnétek tőle, sokkal inkább az, hogy nem változtatott semmit, de mégis jönni szeretne. És itt ez az, ami őt jelenleg foglalkoztatja, ez az, amit ő nem tud, hogy most mi legyen. Na megnézzük akkor, hogy valójában veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, mert ez is veled kapcsolatos, de ebbe azért nagyon is bele szövődött az ő saját
magáról alkotott gondolatai is. Úgyhogy most a kérdés az, hogy ez az ex mit gondol, hogyan gondol a nézőre. Ez az ex hogyan gondol a nézőre, ez itt a kérdés most. Hogyan gondol ez az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, hogyan gondol. Láthatóan nagyon értékesnek tart téged. És az, hogy nem vagytok együtt, az őt nagyon letaglózza, lesújtja, rosszul érinti, viszont megint ide kijött a végére az, hogy esetleg te megfogalmaztad vele szemben azokat az elvárásaidat, ami miatt neki nagyon nagy változásra lenne szüksége, de úgy látom, hogy mégsem, ismét csak azt látom, hogy mégsem tud ennek megfelelni. Na nézzük a bírót, hogy miért van itt ez a bíró, ha egyszer olyan értékesnek tart téged. Hát van, amikor van akiknél azt jelenti, hogy vagy nem fejezi ki ezt az érzéseit, vagy ezt a gondolatát, hogy ő értékesnek tart téged, és az a típushoz tartozhat, aki azt gondolja, hogy hát úgy is tudja a másik, és ezért nem mondja el, vagy pedig túlzónak érzi magában, más esetekben túlzónak érezné magában azt, hogy ő ilyen nagyon kitárulkozzon, és ilyen nagyon arról beszéljen, hogy ő benne mi van, és emiatt van az, hogy ő inkább nem mond semmit. Annak ellenére, hogy látszik, hogy itt nagyon-nagyon sokat jelent ez a számára, mert hogy ugye mindjárt úgy kezdődött, hogy értékes vagy, és ráadásul itt meg is jelentek ezek a nagyon mély érzések, és az, hogy mennyire fontos az ő számára az, amikor ti találkoztok, és mennyire rosszul érinti, amikor viszont nem. De az, hogy ez a fajta büszkeség ott van benne, hogy nem meri kimondani a belsejében az érzéseket, vagy nem úgy mondja ki, vagy nem úgy adja a tudtodra, ami benne van, az bizony büszkeség. És szeretném felhívni a figyelmet, hogy minden ilyen párkapcsolat, az ex is főleg, azok azért jönnek az életünkben, hogy olyan tulajdonságainkra akarják felhívni a figyelmet, amivel nekünk magunknak dolgunk lenne, és akkor itt én egy ilyen kérdést tennék fel magamnak, ha ilyenben érintett volnék, hogy akkor mi az, amiben én túlzottan büszke vagyok? Mi az, amiben én rátarti vagyok, amiben kevély vagyok, amiben hát ez a gőg megjelenik bennem, és mindannyiunkban van, különben már rég a mennyországban ülnénk. Ezt azért úgy elmondom, tehát hogy azért jövünk újra és újra még a földre, mert ezt a legnehezebb leküzdeni magunkban ezeket a büszkeséget, a gőgöt, a kevésséget. Ezt is mondhatnánk, hogy az egót, összefoglaló gyűjtő néven, de itt olyan, amit látok, hogy ő pontosan erre érez rá, hogy veled kapcsolatban ott felmerülnek benne ezek a dolgok, csak ő még nem tart itt, hogy szembe merjen nézni magával. Valószínűleg ezért van itt ez a halál, mert ez egy őrült nagy problémát okoz bennünk, hogy elismerjük ezeket a tulajdonságainkat, de én tapasztalatból azt tudom nektek mondani, hogy csak először furcsa, aztán utána hozzászokik az ember, és kifejezetten könnyebb utána levegőt venni, hogyha beismerem a dolgokat, és nem szidalmazom magam, hanem hogy elismerem, hogy ja, hogy ennek a
a dolognak a hátterében hát bizony ott a büszkeségem volt, és ezért nem vagyok se rossz, se jó, egyszerűen csak megállapítom, hogy ott az volt, és valahányszor hasonló szituációba kerülök, akkor ezt mindig konstatálom, és akkor a szándék az, hogy lehetőleg ne ez motiválja a tetteimet, és akkor ez az életfeladatunk, ez az élet megszületésünknek az egyik célja, hogy ilyen dolgokat leküzdjünk. Na most megnézem ezt a veszteséget, ezt hogyan éli ő meg. Lehet az életében valaki olyan személy, aki hát akadályozhatja őt abban is, hogy ez a nagy átalakulást megtegye, tehát hogy így szembe tudjon magával nézni, és ez lehet például az a szülői minta is, amit ő gyerekként látott. Legtöbbünknél ez a helyzet egyébként, amikor ezt a fajta tulajdonságunkat kellene pozitívvá átalakítani, hogy más láttunk a szüleinktől, meg a társadalomban, meg a környezetünkben, és úgy gondoljuk, és ez a legrosszabb, amikor azt mondjuk, hogy hát ha neki lehet, akkor nekem is, pedig itt az a lényeg, hogy hát ha neki lehet, akkor én meg pontosan azért csinálom az ellenkezőjét, mert hogy én viszont egyenes és őszinte akarok lenni, és nem csak másiktól várom el. Ő sajnos ebben a cipőben jár, és egyelőre ez az, ami megakadályozza őt abban, hogy szorosabbra fűzze veled a kapcsolatot, vagy újra felvegye és meg tudja adni neked azt, amit elvárásként te megfogalmaztál benne az előbb, vagy hát a múltkor, amikor legutóbb beszéltetek, vagy valamikor. Na megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek, mit érez a nézővel kapcsolatosan, milyen érzései vannak, mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatban, milyen érzései vannak a néző iránt. Ez itt a kérdés. Mit érez a néző iránt? Mit érez a néző iránt? Mit érez a néző iránt? Hát abban az esetben, hogyha te idősebb vagy, akkor ez őt nagyon-nagyon rosszul érinti. Ezzel ő nem nagyon tud mit kezdeni. Azon nyüglődhet, mondjuk így, azzal bajlódhat, hogyha ő azt gondolja, hogy mit szólnának a környezetemben, ha kiderülne, hogy ő idősebb. Valamiféle csodában reménykedik, mert ez a dolog, ez valahogy őszintén szólva nem változik meg. Tehát, hogy az ember fia-lánya egyszerűen nem lesz fiatalabb a korát tekintve, kinézetre lehet, hogy fiatalabb, és akkor ilyen esetben pedig az, hogy nehogy kiderüljön, hogy még hogyha fiatalabbnak nézel is ki, akkor is ott lehet benne ez a félsz, hogy kiderül, hogy te mégsem vagy az, és az érzéseit tekintve pedig nagyon-nagyon szeretne egy értékes új megújulást, vagy egy értékes újdonságot kettőtök között. Na megnézzük, hogy mi ez a megújulás. A gyermekre kérnék szépen. Hát én ezzel kapcsolatosan azt mondanám, hogy ő egy olyan megújulást szeretne, olyanon gondolkodik, és ez az érzéseivel abszolút összhangban van, ahol
ahol veled valami komolyat tudna kezdeni, vagy folytatni, és de ez valójában pillanatnyilag az ő elmebeli játéka, a túlgondolás, a túlagyalás miatt ennek kevés esélye van, mert itt az látszik, hogy ő ezen rengeteget gondolkodik, és szerintem ez a háttérben, hogyha itt jellemző rátok a korkülönbség, vagy pedig van valaki, aki olyan gondolatokat ültetett el az életében, az gondolataiban, ami ezt okozza benne, hogy veled kapcsolatosan valami miatt lehetetlennek tartja ennek a csodás kapcsolódásnak a megvalósulását, és ez itt az akadály pillanatnyilag, hogy ő fejben ezt lejátsza. És akkor itt megint visszautalok arra, amit ahogy az előbb is mondtam, hogyha ilyen gondolatai vannak, akkor neked, mint nézőnek javaslom, hogyha hasonlóan szokott így szoktál hasonló dolgokat elképzelni a fejedben, akkor ezt gyorsan le lehet állítani, és nem átengedni magunkat ennek a negatív érzésnek, mert látjuk, hogy van itt azért nagyon szép dolgok is, és előtte viszont ott vannak ezek a vitatkozó, saját magunkkal perlekedő gondolatok is, és azok a dominánsabbak, azok az erősebbek, azok vannak előrébb, és emiatt ő fájdalmat, szorongást él meg, és ezt bizony meg lehet állítani, és a saját gondolataink visznek bennünket a negatív érzések világába, saját magunk csináljuk magunkból az idegroncsot, mondjuk így, azzal, hogy mi olyan dolgokat képzelünk a dolgok mögé, amiket nem kérdeztünk meg, vagy aminek nem jártunk utána. És itt őneki is leginkább úgy látom ez a problémája, hogy olyanok miatt aggódik, ami még nem következett be, aminek nem tudja, hogy mi lenne ténylegesen a következménye, de mégis szétagyalja rajta magát. Na nézzük még ezt a betegséget. Hát a találkozás, ami az első kérdésnél kijött, nagyjából ugyanaz ismétlődik itt is, hogy az újrakezdés, illetve az irántad való érzésekben azért nagyon is nagy szerepet játszik, hogy tudjon vele találkozni, de ez a találkozás miatti bizonytalanság az, ami őt jelenleg akadályozza is. Hát itt azért ezt kifejtettem, hogy miért, ezen neki túl kell lépni, az előbb már kétszer is kijött itt a végén a halál, tehát hogy ahhoz ő neki belsőleg nagyon át kellene alakulnia, de mindenkinek itt van az esély, hiszen olyan időszakot élünk, amikor minden változáshoz lehetőséget kapunk, és én itt nagyon remélem, hogy a változást itt mindenki belsőleg szeretné megélni, mert a lényeg az, hogy belül váljunk jobbá, nem a külvilág az csak a belsőnek a kivetülése. És hiába változtatjuk meg a külvilágot, azt hiszük, hogy megváltoztatjuk, hogyha belül marad tudjátok, hiába van a polcokon az a gyönyörű szép alma, hogyha a belseje rohadt, attól még nem fogjuk tudni megenni. Ezért valahogy így tudom elképzelni, vagy így tudom érzékeltetni, hogy miért fontos a belsőt átalakítani. Tehát lehet, hogy belül, vagyis egy nem túl, a bioalma például, a bioalma az kívülről sem olyan látványos, mint egy agyonkezelt alma, viszont a belseje nagyon is ott van, nagyon is jó ízű, de nem annyira látványos. Szóval, hogy valahogy így lehet elképzelni azt, hogy amikor belülről jól vagyunk, akkor lehet, hogy kívül a külcsén az nem olyan édes, mint a másiknál, viszont a másiknál nagyon is ott az esélye, hogy belülről már
nem azt fogjuk kapni, amire vágyunk. Na megnézzük, hogy akkor mit fogunk kapni, illetve a néző mire számíthat ettől az X-től a következő néhány hétben, egy-két hétben. Lássuk, hogy mire számíthat a következő egy-két hétben a néző ettől az X-től. Vágyakozásra, ez egyértelmű. Lehetséges, hogy az ő szokásainak a megváltoztatására is alkalom adódik, vagy kínálkozik a számára. Na megnézzük, hogy meg tudja-e tenni. Na nézzük itt az örvendezést. Tud-e ő változtatni bármin is, vagy igazából csak a lehetősége van meg, de valójában ő nem tud. Ő állandóan ilyen nagy téteket tesz, nem tud kicsiben játszani, csak nagyban, tehát nem tudja azt, hogy minden nagy dolog apró lépésekkel indul. Itt azt tudja elképzelni, hogyha ezt csinálja, akkor elveszít téged, ha azt csinálja, akkor mást veszít el, és el sem tudja képzelni, hogy van a kettő között egy átmenet is, amire lehetőség lenne, csak akkor ezt nem ilyen végletesen kellene neki gondolkodnia. Szóval itt az lenne a számára a javasolható, hogy apró lépésekben akarjuk megváltoztatni a jelenlegi helyzetet, mindent, ne nagyot akarjunk változtatni, és ez minden területre érvényes, tehát, hogy így hagyjuk meg ezt a lehetőséget, a torony lehetőséget az égieknek, hogy amikor teljesen kihúzzák alulunk a talajt, és hogy valami nagyon újat csinál, vagyis akarnak nekünk, bennünk, körülöttünk létrehozni, mi magunk csak maradjunk az apró lépéseknél, tehát ha valami úgy bevált, akkor azt, hogy szép lassan egyesével akarjuk megváltoztatni, vagy egyesével szállazzuk szét, és nézzük meg azt, hogy mit kellene, vagy mit lehetne változtatni. Bármennyire is az energiák másra sarkolnak. Én azt tudom mondani, mert engem nagyon hatnak az uránuszi energiák. Egész életemben ilyen hirtelen megindultam, aztán mentem, és akkor utólag visszagondoltam, na de ezt most miért csináltam? Hát azért, mert vannak ilyen nagyon, és most is olyan időszak előtt vagyunk, tehát hogy a április 26-án jegyet vált az Uránusz, előtte már egy-két héttel, vagyis hogy már a következő időszakban már nagyon felerősödik a hatása, és ilyen, hát mondom így, hogy néha hülyeségre sarkalna, de olyankor kell, főleg akinek ilyen szerepel a képletében, mint nekem is, hogy egyensúlyt meg kell találni a normalitás és a hirtelen döntsünk romba a világot. Én hajlamos voltam romba dönteni az egész világomat is, hát aztán néztem körül néha. Szóval itt neki is ilyen gondolatai vannak, és ezért mondtam el most ezt, mert ez is ilyen, hogy vagy elveszítelek, vagy lemondok rólad. Tehát, hogy így semmiképp sem kaplak meg, mert én vagy bírok gondolkodni, és az egyáltalán nem az. És ő neki most ilyen nagy dolgok vannak a fejében, pedig jobb lenne, hogyha csak azon gondolkodna, hogy mit is várt ő el tőlem, mit is szeretne ő tőlem, és akkor azt, ha egy lépést megvalósítok belőle, akkor esetleg örülne el neki. Na megnézzük, hogy örülnél-e neki, itt a fájdalomra kérek. Még akkor is, hogyha ez bizonytalansággal járna, hogy most a beszédbe elegyedsz vele,
én akkor is azt gondolnám, meg itt a lapok is azt mutatják, hogy az lenne a célszerűbb, hogyha nem ilyen hűbelevalás módjára neki indulni, aztán minden cseréljünk le, mert az hülyeség, mert ami jön helyette, hát az nem mindig jó, illetve aki nincs hozzászokva ahhoz, hogy ahogy én, mint mondtam, nem egyszer megtapasztaltam, meg megcsináltam az életemben, és így aztán elég rugalmas vagyok, aki ehhez nincs hozzászokva, annak borzasztó nehéz a változást megélnie, őnek is az lenne, nem véletlenül parázik itt tőle, és akkor így, hát körülbelül ez az, amire számíthatsz, hogy ilyen nagyon végletes dolgokat csinálhat veled kapcsolatban, meg a kettőtök dolgával összefüggésben, úgyhogy én a következő 1-2 hetes időszakra nem azt mondom, hogy hatalmas megújulás, újrakezdésre számíthatsz, inkább azt mondom, hogy ilyen szép, nyugis, lassú léptekkel akarjuk megváltoztatni az életet, még akkor is, hogyha az energiák sodornának, mert majd aztán májustól már, mint a gyeplő nélküli kocsi, úgy akarna rohanni az élet, és ott, hát az nem gyönge világ lesz, ami ránk vár. De azt majd akkor megnézzük. Most köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, aki még nincs feliratkozva. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, hogy ez mennyire passzolt hozzátok, vagy mennyire sem. Ne felejtsétek, még lehet a születésnapi 30%-os kedvezményt igénybe venni. Hétfő este lesz a húsvét hétfőn az elengedés, élő bejelentkezés, a szokás, majd a szombati videókban teszem közzé, szombattól lehet elérhető a regisztrációs link, nem kell félni, senki nem marad le, mert akár hétfőn is be tudtok csatlakozni, akkor már az élőt is vissza megkapjátok, mert hétfőn reggel és hétfőn délután mindenképpen meg szoktam küldeni, illetve a visszaigazolásban megtaláljátok, úgyhogy ez az, amire számíthattok tőlem a következő néhány napban, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok addig is, amíg nem találkozunk. Sziasztok!